Ezen a hosszú hétvégén, és köszönjük szépen, hogy így a képernyők elé ültetek ezen a szombat délelőttön, illetve hát át fogunk csúszni kicsit a délutánba is, hogy szoktuk ilyenkor a start képzéseinken. Beszéltük Roberttel, hogy nagyon jó lenne, hogyha egy picit teremtenénk egy olyan lehetőséget, amikor a masterclassnak az nagyjából 1 órás időtartamán túl sokkal mélyebben bele tudunk menni ebbe a témakörbe, ahol nem csak kimondottan a highway-el kapcsolatos dolgokról és részletekről beszélünk, hanem egy picit a piaci környezetbe, tehát a kriptopiaci környezetbe is betekintést nyerhettek, illetve természetesen maga a kompenzációs rendszer, hiszen bizonyára vagytok itt olyanok, akik újak, akik még nem is voltak egyáltalán ilyen start képzésen, és szó szerint várják nagyon az új információkat, és ugye nyitottak arra, hogy minél többet és többet hallhassanak, akár a Novalus Prime működéséről, akár a Mosaic Galaxy is, hát ehhez ugye majd szervesen kapcsolódó Highway működéséről, amit ugye a Bloxico készít el. Úgyhogy én nem is szeretném húzni az időt. Úgy terveztük, hogy fogunk tartani fél 12 körül egy pici szünetet. Ez természetesen függ attól is, hogy az előadók mennyire tudják tartani a nekik megadott időkeretet, és aztán utána megyünk szépen tovább, ahogy említettem a részletekbe, és a legvégén pedig lesz egy kis beszélgetés a vezetőinkkel, hogy jobban megértsétek az ő motivációjukat, az ő munkamódszerüket, a hozzáállásukat, ők mit láttak meg abba, amit esetleg valaki még nem is. Ez mind-mind támpontot szolgáltathat neked ahhoz, hogy könnyebben tudj megszólítani másokat, hiszen mindannyian mások vagyunk, másféleképpen látunk dolgokat, másféleképpen fogalmazunk meg dolgokat, és ez ugye sokat tud segíteni ahhoz, hogy a saját szótáradat, szókincsedet ezzel kapcsolatban tovább tud fejleszteni, vagy ki tud alakítani. Az első előadás az kimondottan a highway-ről, a highway-nek a jövőképéről, annak a felépítéséről fog szólni, és Robert mellett van egy kiemelt vendégelőadónk is a mai napon, maga a Bloxikónak a tulajdonosa, ugye Nenad Tanasković, aki elvállalta azt, hogy a mai nap itt lesz velünk, és ezt az első előadást együtt fogják megtartani. Úgyhogy én szépen el is vonulok itt a háttérben, és átadom nektek a szót. Köszi szépen, üdvözlök én is mindenkit, Robert Pausić vagyok, és köszönöm a Bíró Balázsnak is, aki vállalta, hogy ezt a pint csak itt leveszem, aki vállalta, hogy fog tolmácsolni mostan, mert angol nyelven fog beszélni a Nenad Tanasković. Annyit hagy mondjak róla, így röviden, gondoltam már, fog is pár dolgot ő is mondani magáról, és már beszéltünk is róla, de ismerem már több mint 10 éve. Dolgoztunk korábban is együtt. A Mosaic projektet bemutattam neki természetesen rögtön, amikor elkezdtünk 4 év előtt gondolkozni is már erről, és hát az év elején elkezdtünk dolgozni, és nagyon egyszerű dolgoktól indultunk. Akartunk valamit jót kitalálni, összerakni, hogy ő tudjon adni munkát a csapatának, és másrészt pedig én azt szerettem volna, hogy segítsünk a Mosaic blokkláncnak is, még a Novus Prime-nak is, de pár hónap után, nagyon több száz óra kutatás után, mesterséges intelligenciával beszélgetés után olyan nagyra kinőtt a Highway projekt, hogy így kicsit mi is meglepődtünk. Azóta, amióta már elkezdtük ezt promózni, azóta még tovább fejlesztettük, és még erősebb lesz, és szerintem ma valamennyit fogtok abból látni, amennyit mostan mondjuk úgy lefixeltünk, és már tudjuk biztosan mondani, hogy mi a látásunk, mert van már nagyon sok dolog, amit még látunk, csak még nem hivatalosan tudjuk bemondani, ameddig nem szögezzük le a tervet. Úgyhogy nem is húzom akkor én se az időt tovább. Hi guys. Sziasztok! Let me just find okay. We are.
I can see just a picture. I can't see you, so if you have any question, just stop me and let me answer. Mivel én nem látlak titeket, csak a képet, ezért kérlek, hogy ha van kérdés közben, akkor állítsatok meg nyugodtan. I think I met some of you, but short introduction of myself. Néhányatokkal már találkoztam, de egy rövid bemutatkozás rólam. I'm in this business for 4 decades. 4 évtizede vagyok már ebben az üzletben. Before I start doing business and development in blockchain, Mielőtt a blokklánc technológiával elkezdtem foglalkozni, I was involved in very advanced fintech development of software. nagyon haladó szintű fintech szoftverekkel foglalkoztam. I was a part of the venture whereby we developed software in South Africa and we had head office in London. Dél-Afrikának fejlesztettünk, illetve az irodának voltam a vezetője Londonban. So I was born in Serbia, but I'm also South African. Tehát Szerbiában születtem, de dél-afrikai is vagyok. A little bit about this software in fintech we did. Néhány szóban erről a fintech szoftverről. It was used by Bank of America, Deutsche Bank, Royal Bank of Scotland. A Bank of America, a Német Bank és a Bank of Scotland Skócia bankja használja. And actually, for the first time in the financial engineering fintech, we did a innovation. És a világon először csináltunk egy fejlesztést ebben a fintech szférában. And that is ability of a trading floor És ez egy lehetőség, hogy legyen egy trading floor, egy kereskedési szint, to see the risk, which is very important for any organization and any financial player. hogy meg tudjuk határozni a kockázatot, ami minden résztvevőnek és minden szervezetnek nagyon fontos. Innovation was to see it in real time before we ship the system. You had to wait 24 hours to see your real overall position. És a mi fejlesztésünkben ezt valós időben tudtad követni, miközben előtte még ehhez 24 óra kellett, hogy meglásd. Okay, so it's important to understand that I have a huge fintech experience. Fontos érteni, hogy hatalmas a fintech tapasztalatom. And one of the things we are planning to do with Highway is to explore the fintech financial market abilities. És az egyik, amit szeretnénk a Highway-jel is elérni, hogy ezt a fintech technológiát, ezt beemeljük ide. I was surprised last year when I learned that was in London and I learned that the system we made, actually I was an architect and I was leading the team. It's still one of the most important system they use in a trading floor. Nagyon meglepett tavaly, amikor Londonban azt vettem észre, hogy még mindig a mi fejlesztésünket használják. And when I say trading floor, for people that don't know, it's actually 1,000 traders in one room in City of London doing deals with
with exchanges and with other counterparties of Bank of America. Amikor erről a trading floorról beszélek, akkor azt kell érteni alatta, hogy egy teremben 1000 kereskedő ül, és mindenféle üzleteket köt, akár a Bank of America-nak, vagy különböző résztvevőknek. Okay. I kind of started with the blockchain 2017. 2017-ben kezdtem a blokkláncokkal foglalkozni. Before that, I heard about Bitcoin, Előtte hallottam a bitcoinról, but actually in 2017, I was faced with technology called blockchain. de addig csak a blockchainről hallottam. In my opinion, it's a revolutionary technology. Szerintem ez egy forradalmi technológia. And not many of these we experienced in the last 3 decades. És még az elmúlt 30 évben nem sokat tapasztaltunk róla. Okay. For me, it's very important to understand the essence of the technology to be able to channel it in the right use case. Számomra nagyon fontos, hogy értsem a technológiát azért, hogy a megfelelő használatra képes legyek ezt biztosítani. So I hear some noise. I don't know who somebody is. Okay, now it's gone. So Bloxico has been founded by myself and some young people which joined the blockchain from 2010-11. A Bloxicót én magam és még néhány fiatallal alapítottuk 2010-11-ben. And we got the best of both worlds, is actually blockchain kids with experience of the traditional fintech in myself. És így megvan mind a két oldal, a blockchainnek a fiataljai, kölykei, és én magam, aki pedig a fintechből hozom a tapasztalatot. Highway is the project for Bloxico. A Highway az most a projekt a Bloxico számára. And since the foundation in 2018, we went and worked with many ecosystems. A 2018 óta nagyon sok rendszerrel dolgoztunk együtt. We were founded to work on the product, but actually by the business flow, we were outsourcing for many big players on the market. Minket találtak meg a projekt fejlesztésével, de nagyon sok részét azt kiadtuk másoknak. I will just mention a couple of them: Cardano, Polkadot, Filecoin, Avalanche, ZK MIPS. Hogy néhányat említsek, a Cardano, Avalanche, Polkadot. Okay. I'm actually happy that we did not do the product in 2018-19, and just because we gained a huge amount of experience horizontally and vertically in a blockchain Web3. Kifejezetten örülök neki, hogy 2018-ban nem jött létre ez a projekt, mert azóta nagyon sokat fejlődtünk, mint vízszintesen, mint függőlegesen. So when we talk about any product, amikor bármilyen termékről beszélünk, we should clearly be able to say what problem are we solving. akkor tisztán meg kell tudnunk fogalmazni azt, hogy milyen problémát oldunk meg vele. So what is the pain?
Mi az a fájdalom? as people like to say. I mean, not actual pain, but what is that? Why would somebody see the product as being powerful? Hogy nem feltétlenül fájdalom, de mi az, ami miatt az emberek azt mondják egy termékre, hogy megvan az ereje? And the first pain, in my opinion, És szerintem az első ilyen pont is the decentralization illusion of blockchain. az a blokkláncok decentralizáltságának az illúziója. And I'll just move to this picture and try to explain to you why this is the illusion. Igyekszem most elmagyarázni ezzel a képpel, hogy miért illúzió ez. When we talk about blockchain, we are saying and even imagining a number of nodes. Amikor blokkláncról beszélünk, akkor nagyon sok nódgépről beszélünk és képzeljük el. And we say these are the peer-to-peer communication. És azt mondjuk, hogy ez egy peer-to-peer kommunikáció. However, when we dig deeper in the current state of decentralization, Ugyanakkor, hogyha mélyebbre ásunk a jelenlegi helyzetét tekintve a decentralizáltságnak, we see this kind of picture. This is kind of simplified to prove the point. It doesn't look like that, but generally this is the picture. ez valójában az egyszerűsített képe annak, hogy miről van szó tulajdonképpen. So a peer doesn't talk to another peer. It talks to RPC provider. Egy peer az nem egy másik peerrel kommunikál, hanem ezzel az RPC ellátóval. And then RPC provider speaks to the chain. És ez az RPC provider beszél, utána kommunikál magával a lánccal. Okay. And this is a perfect picture of centralization. És ez viszont egy tökéletes képe a centralizációnak. Okay. So we are so excited to have blockchain as a new technology which is decentralized and distributed. Ezért vagyunk nagyon izgatottak, hogy most belevághatunk abba a blokklánc technológiába, ami valójában decentralizált. However, we have this kind of picture. Ugyanakkor itt van előttünk ez a kép. Another illusion, Egy másik illúzió, we say Ethereum has 1 million validators. azt mondjuk, hogy az Ethereumnak 1 millió validátora van. These are called beacon validators. Ezeket beacon validátoroknak nevezik. However, over 95% of the beacon validators are on the cloud. Valójában 95%-a ezeknek a felhőben van. What does it mean being on the cloud? És hogy ez mit jelent? They are on the Amazon Web Server or Google Cloud or Azure Cloud or DigitalOcean. Azt jelenti, hogy akár az Amazon szerverén futnak, vagy a Google, vagy a többi említett szervereken. Something goes wrong with the Google Cloud, bye-bye 40% of beacon validators. Teszem azt a Google Cloudban valami tönkre megy, akkor a 40%-a ezeknek a beacon validátoroknak búcsút inthet. Okay. Any questions so far? Eddig van bárkinek kérdése? I take it as no. Okay. This is how decentralization should look. Így kellene kinéznie a decentralizációnak. So you see these peers talking to other peers and
there are no centralization. It's actually decentralized network. Ahogy látod, hogy mindegyik peer, mindegyik pont beszél egy másikkal, és nincsen központja. If somebody asks me a question, Ha valaki kérdez tőlem valamit, why did you decide to use Mosaic chain as a layer below highway? például, hogy miért a mozaik láncot választottam azért, hogy a highway-t szolgáltassa, The answer is because the Mosaic chain has a segment of this picture right. mert a mozaik lánc az ennek a képnek nagyon jól biztosítja tulajdonságait. And you guys, as people involved in providing and securing these independent nodes, are very important. És ti nagyon fontos része vagytok mindannyian, akik mint független nód szolgáltatók része vagytok ennek. Having 2,700 independent nodes 2700 teljesen független nóddal it's much more powerful in my opinion than having 1,000,000 cloud-based nodes. sokkal erősebbek vagyunk, mintha úgynevezett több százezer vagy millió felhőben elrakott nóddal rendelkeznénk. Going back to the pain, so Mosaic chain is addressing the same pain as highway. Visszatérve erre a fájdalompontra, a mozaik lánc az ugyanarra a fájdalomra kínál megoldást, mint a highway. Just the highway is amplifying what Mosaic chain is doing. Actually, if Mosaic chain is, let's say, if you see my mouse, this segment, the highway will just amplify the smaller picture to the big picture of decentralization. Hogyha itt a kép közepén nézzük mondjuk a hálót, és ez a mozaik lánc, akkor a highway felerősíti magát a mozaik láncot, és jobban kiterjeszti annak a működését és szolgáltatását. Okay. A little bit about Bloxico. Néhány szót a Bloxicóról. As you can see by this, it's a healthy, agile company. Mint azt látjátok, ez egy nagyon elkötelezett cég. Why this is important? Hogy ez miért fontos nekünk? Like for any decentralized project, Úgy, mint minden decentralizált projekt, you need responsible and capable entity kell, hogy legyen egy felelősségteljes és képes entitás, to take responsibility to develop it, hogy tudja vállalni a felelősséget a fejlesztésért, and then to become non-important in the ecosystem. és utána magában az ekoszisztém, a teljes rendszerben viszont ne legyen rá szükség. Unlike traditional software development, Nem úgy, mint a tradicionális szoftverfejlesztésben, we are not here to own the highway. nem azért vagyunk itt, hogy mi legyünk a highway tulajdonosai. We're here to make it and to let it operate freely and independently. Azért vagyunk, hogy elkészítsük, és utána átadjuk a teljesen független működésnek. Okay, I talked to you a little bit about that. I'm moving forward. Haladunk tovább. Okay, I said about pain being
decentralization illusion. Beszéltem arról, hogy a fájdalom az, hogy a decentralizáltság illúziója jelen van. The second pain is the multi-chain space. A második pedig a több láncos tér, vagy a multi-lánc tér. Multi-chain space is a space that is outside of any known ecosystem or blockchain. Ez a multilánc tér, ami kívül esik minden ismert blokkláncnak a saját struktúráján. Until these days, A mai napig nobody did any quality work. What are we going to do with this huge space? senki sem nyúlt ehhez a térhez olyan minőségben, ahogyan mi fogunk. And that led us to perceiving this space as hostile. És ez vezetett arra, hogy észrevegyük ezt a teret. And we say we have a bridge. Ezért mondjuk azt, hogy van egy hídunk. And a bridge is perceived as something risky and dangerous. És ez a híd, ez lehet nagyon kockázatos és veszélyes. So, I mean, I have asset in one blockchain, Van egy eszközöm a blokklánc, let's say Mosaic chain, például a Mosaic-lánc, and I want to move this asset to Solana. és szeretném a Mosaic-láncon lévő eszközömet átmozgatni a Solanára. What is the current state? Mi a jelenlegi helyzet? I want to quickly go on to bridge and as soon as possible go through it and end up in the second ecosystem and say, Gyorsan el akarok jutni a hídig, aztán a hídon átjutni a másik ökoszisztémába, abba a rendszerbe, és ott kifújni magam. okay, so the pain is that we have a huge space, even bigger than the space that occupied by all the blockchains. A fájdalom itt az, hogy ez a tér, ami kívül esik az összes blokkláncon, az sokkal nagyobb, mint az a tér, amit az összes blokklánc összesen elfoglal. And this huge potential, És ez az óriási potenciál, it's not being explored at all. ezt még senki nem fedezte fel egyáltalán. We just have the dangerous bridges that are prone to exploit. Csak ezek a veszélyes hidak vannak, amik ki vannak téve persze a veszélynek. So the highway is actually saying, come on, let's make this space welcoming, not hostile. Ezért a highway azt mondja, hogy csináljunk ebből a térből egy kedves befogadó teret, ne pedig egy ellenséges teret. And the third pain is actually very simple. A harmadik fájdalompont pedig nagyon egyszerű. Is actually when I want to travel through the ecosystems. Hogyha szeretnék az ökoszisztémák között utazgatni, I can only use a bridge from one to the other. So I start here, I quickly go to the other, and then I want to go to that one. However, there's no bridge between these two. So I have to go around to this one, that one to come there. hogyha el akarok jutni az egyik pontból egy
következő utániba, akkor azt csak úgy tudom megtenni, ha mind a két ponton átmegyek, és nincsen egy közvetlen összekötő. So what happens? I pay the transfer here, and then I pay then 3 more transfers to reach the destination. És pont ezért, hogy elérjek a célomhoz, ki kell fizetnem még akár 3 transferdíjat is, mert át kell szállnom. So the highway doesn't need to fight for the lowest bridging fee. It just needs to say, when you go through highway, you don't have 7 legs that you pay each. You have 3 legs. És a highway-nak nem kell megharcolni azért, hogy a legolcsóbb legyen, hiszen amikor valaki azt használja, akkor meg lehet nyugtatni azzal, hogy nem kell annyit kifizetned, annyi transferdíjat, mint a szokásos módon. So total cost of asset traveling is going to be significantly less. Ezért magának a transfernek a díja az jelentősen csökkenni fog. Okay. First of all, this multidisciplinary project. Először is az a multidisziplináris projekt. And that makes it not easy. Ez nem könnyíti meg ezt. Yeah. Because if it is easy, then we will have other people breathing at our back. Mert persze, ha könnyű lenne, akkor mások már akár fel is kapaszkodhatnának a hátunkon. And in this picture, actually, very important part is you guys as the people that makes this highway possible through relayer operators. Ezen a képen kifejezetten fontos itt mindenki, aki relayer szolgáltató vagy szolgáltató lesz. Okay, so this picture is the base of this product or project. Ez a képnek ez a része az, ami a legfontosabb ebben a projektben. And you guys are the essential wheel for that. És ti vagytok az eszenciája mindennek. And actually you and Robert are already doing a good job. És ti, illetve Robert már most egy nagyon jó munkát végeztek. As I call it, a intelligent and elegant crowdfunding. Én ezt egy intelligens és elegáns közösségi finanszírozásnak nevezem. And it is, I would say, I haven't seen it on the market before I start working with Robert. És ahogy elkezdtünk Roberttel dolgozni, most már mondhatom, hogy ilyet én még nem láttam a piacon. Because the crowdfunding was, let me invest in a token or a coin and wait for the price to go up. Mert eddig a crowdfunding, a közösségi finanszírozás arról szólt, hogy befektetek valamilyen tokenbe, coinba, és utána megvárom, hogy felmenjen az értéke. The difference here A különbség itt az, is you are investing and I'm investing in a essential part of the system being the highway relayer node. hogy itt a befektetés az, hogy magába a relayer nódba fektetsz be. So I'm not just a crowdfunding investor,
I'm essential for this thing to work. Így nem csak egy egyszerű befektetője vagyok, egy crowdfunding befektető, hanem az eszenciája is ennek. Okay, a little bit about the team of Highway. Hadd beszéljek egy kicsit a Highway csapatáról. Basically, I always like to make this picture to be bottom up, not up, bottom or left to right, but this one is a left to right. Én általában szeretem úgy, hogy lentről felfelé, vagy fentről le, és nem balról jobbra. The ultimate responsibility has this guy. Ennek a fickónak van a legtöbb felelőssége. That's me. Ez vagyok én. The good news that this is not the first time I'm in this position. A jó hír az, hogy nem először vagyok ebben a helyzetben. As I told you, I already made a product which was the world leading product in the most complex market, which is financial market. Ahogy már mondtam, egy világszintű vezető projektet már összeraktam, ami hát azóta is az egyik legjobb. Okay, so I would like for people to understand structure and that to say this is extremely healthy. Szeretném, hogyha az emberek megértenék ezt a struktúrát, és hogy ez miért nagyon egészséges. And I shortly explain why I think that. És röviden el is magyarázom, hogy miért. Because without funding, we can't start the project. Mert az alapítás nélkül, ugye a finanszírozás nélkül nem is tudnánk elkezdeni a projektet. I would rather choose crowdfunding than the venture capital. Sokkal inkább használok crowdfundingot, közösségi finanszírozást, mint valami nagy tőkés befektetést. Because with the crowdfunding, I have partners. Mert így a crowdfundingon keresztül partnereim vannak. So every relayer, highway relayer, and Mosaic validator operator is partner of Bloxico, Highway and Mosaic. Mert minden highway relayer és minden Mosaic validátor így partnere magának a Bloxicónak is. If I went to the VC route, Hogyha nagy tőkés utat választanám, I will get a master, not a partner. akkor lenne egy uram, egy gazdám, és nem partnerem. And this master would say, when you succeed, I'll take 80% of the cake. És az mondhatná, hogy ha jól csinálod, akkor 80%-át a tortának én kérem. Okay, so Robert is responsible in this team for relayers team, which are some of you guys that run relayers. Tehát Robert a felelős a relayekért, ugye azért a csapatért, akik itt mi vagyunk jó néhányan. And because Mosaic is our partner, Robert is responsible to make the well-being of this partnership. És mivel a Mosaic pedig a partnerünk, ezért Robert a felelőse annak is, hogy a Mosaic csapatával is meglegyen a kapcsolat. I have two hats. One is being the ultimate responsible, the other is to lead the engineering. Nekem két feladatom van. Az egyik, hogy én vagyok az, aki vállalja az összes felelősséget, illetve hogy vezetem a mérnöki csapatot. Okay, and I'm glad, I think Robert already announced that Alex Dimitrievich has joined the highway team. És nagyon örülök neki, ha jól tudom, Robert már be is jelentette, hogy Alex Dimitrievich csatlakozott a Highway csapatához. He was working with Gavin Wood directly on the Web3 Foundation.
közvetlenül Gavin Wooddal dolgozott a Web3-as alapításon. And I was surprised when he accepted to join the highway team, and kind of it was a compliment for us that he wants to drive the growth and go to market of highway. És kifejezetten meglepett, amikor bejelentette, hogy ő csatlakozni akar hozzánk, és hogy segíteni fog a highway-nek feljebb jutni. I just say what is usually wrong with projects. Hogy általában mi lehet a baj a projektekkel? People think about something and make the product. Az emberek kigondolnak valamit, aztán legyártják a terméket. And they go on the market and they're surprised why people don't want to buy it. Aztán kimennek vele a piacra, és meglepődnek, hogy az emberek miért nem akarják megvenni. So the problem is, why should I make something that I cannot sell? A probléma itt az, hogy miért készítenék el valamit, amit aztán nem tudok értékesíteni. By having a strong sales team Azzal, hogy van egy erős sales csapatod, and early stages, már a kezdetektől fogva we are not gonna suffer from that problem. nem lesz ilyen problémánk. The other problem is, why are you selling something that you cannot produce? Hogy miért akarsz eladni valamit, amit nem tudsz legyártani. Okay, by having the strong engineering team, we are not going to have this problem. Azáltal, hogy nagyon erős a mérnöki csapatunk, ez a probléma sem ütheti fel a fejét. And that's not all. You need a healthy conflict of interest between sales and engineering teams. És ez még nem minden, mert kell, hogy legyen egy egészséges konfliktus az értékesítő csapat és a mérnök csapat között. Because this guy is saying, I want it all and I want it now. Mivel ez az ember azt mondja, hogy ezt most akarom, mindet és most. And when this guy hears that his engineering lead role, he smiles. És ennek az embernek meg az a feladata, mint a másik Because the reality is, I can only give you something in sometimes. Mert amit én mondhatok ebből a pozícióból, hogy csak néha vagy valamikor tudok neked valamennyit átadni. And I won't talk further about that, but a healthy difference of opinion here is essential for a success of software project. Amit ezzel akarok mondani, hogy egy egészséges vita ez között, a két rész között, az nagyon fontos, hogy egészségesen működjön a projekt. Okay, so the highway team is not just these three guys. A highway csapata az nem csak ez a három ember. We have Andrea Markovic, Velünk van még Andrea Markovic, which has a huge experience in the Polkadot ecosystem, working for Parity and working for Tansi. akinek a Polkadottal nagyon nagy tapasztalata van, dolgozott a Parity-nek is. And we have engineering team with a huge substrate development experience. És van egy mérnök csapatunk is, akinek meg a substrate rendszerekben van nagyon komoly tapasztalata. And currently there is altogether there is more than 15 team members in the highway team. És így együtt most több mint 15-en vagyunk már a highway csapatában. And it is growing.
És persze ez növekszik. Okay. Maybe these slides are not put as I'm actually talking to you. Lehet, hogy nem pont úgy vannak összerakva a szlájdok, ahogy mondom. And this slide is just what I said to you. Is immature cross-chain architecture. It means this cross-chain space is hostile, is not welcoming. Ez már amiről beszéltem, hogy a láncok közötti tér, ami nagyon nagy, az elég barátságtalan. The second thing is about this decentralization illusion. A második pont a decentralizáltság illúziója. And the third thing is total traveling cost is unnecessarily expensive. És a harmadik pedig, hogy a láncok közötti transfer az szükségtelenül magas költsége. Okay, that is why when we talk about highway, we talk about cross-chain revolution. Ezért van, hogy amikor a highway-ről beszélünk, akkor egy láncok közötti kommunikációs forradalomról beszélünk. And this revolution is not difficult. És ez a forradalom, ez nem bonyolult. Why? Because it's a huge empty space. Miért? Mert van ott egy nagy üres tér, and here and there's some insecure bridge. és itt-ott van néhány bizonytalan híd. And we're gonna make a huge impact in that space. És nagyon nagy hatást fogunk gyakorolni ebben a térben. So we are not going to be cloud-based. Nem leszünk felhő alapúak. We are planning to have at least 6,000 independent operators in more than 50 countries. Terveink szerint 6000-nél is több teljesen független szerződött partnerünk lesz, több mint 50 országban, akik szolgáltatnak. Okay, so it's going to be significant. If Mosaic chain did a step in the right direction as far as decentralization, the highway will amplify this movement. Hogyha a Mosaic tett egy nagyon komoly lépést a decentralizáció felé, akkor a highway pedig ezt fel fogja erősíteni. Okay, this is just hold on. Just hold on, I have most author is mine. Just hold on. Okay, sorry about that. This is, I would say, high-level diagram of the highway and the role of Mosaic in the highway. Ez egy nagyon jó kép arról, hogy mi a szerepe a highway-nak és a Mosaicnak. As you see, these two places where Mosaic chain is on the picture. Látod, hogy két helyen is szerepel a Mosaic lánc a képen. These are two completely different roles of Mosaic chain in a highway. Ez két teljesen különböző szerep a highway életében, a Mosaicot tekintve. One role Az egyik szerep is to be an interface to and a gateway to Polkadot. Az egyik szerep, hogy magához a Polkadothoz biztosít hozzáférést. As the first version of highway will support Ethereum, Solana, and Mosaic chains. A highway-nek az első szerepe, hogy az Ethereumot, a Solanát és a Mosaicot összeköti. And Mosaic chain will be used as a gateway to the whole Polkadot huge ecosystem. És a Mosaic fogja biztosítani majd így a hozzáférést az egész Polkadot ökoszisztémához. Okay, so
This is the interface, kind of gateway role to Polkadot. Hát az első, hogy az interfész lesz a Polkadothoz az átjáró. Okay, much bigger role of Mosaic chain in the life of highway És egy sokkal nagyobb szerepe a mozaik láncnak a highway-ben, is to be protocol provider. hogy protokoll szolgáltatóként is működik. And to serve all these needs, as you can see here, that highway has as far as the protocol is concerned. Hogy itt az alul látható dolgokat azt mind biztosítja a highway számára. In this role, Ebben a whatever szerepben, is, yeah, in this role, whatever is Polkadot for Mosaic chain, that is Mosaic chain for highway. ebben a szerepben ez a szerepe a mozaiknak a highway életében. Okay, how did we select Mosaic for this role? Hogyan választottuk ki a mozaikot erre a szerepre? In June, we wanted to find a reason why we should not use Mosaic. Júniusban megpróbáltuk megtalálni az okot, hogy miért ne válasszuk a mozaikot, And we couldn't find it. de nem tudtunk ilyet találni. Okay, so that made it the best choice for us. És így lett számunkra a legjobb választás. Okay, so Polkadot layer, Mosaic chain layer, on top of it, highway relayer. Így a különböző rétegek úgy néznek ki, hogy van a Polkadot, a mozaik és a highway. Okay, here you can read this highway application layer. Itt olvasod, hogy ez a highway applikációs szint. In the next couple of weeks, you will hear some news about this layer in highway. A következő hetekben fogtok kapni híreket erről a highway rétegről. Why? És miért? Because we don't want to be selling the messages from the source or origin to destination chains. Mert nem akarjuk eladni a híreket az eredeti láncokról. It's not good example, but we don't want to be in a wholesale of SMS messages. Nem akarunk nem a legjobb példa, de nem akarunk az SMS küldő szolgáltató lenni. Or we don't want to be the provider for the bulk email sending to the customers. Vagy nem akarjuk ezt a tömegkör e-mail küldő szolgáltató szerepet magunkra venni. Although I expect to have a lot of interest in this area of relaying, Bár nagyon sok érdekem van ebben a relayer részben. a plan for commercialization and go to market És van terv arra is, hogy hogyan menjen ki a piacra. through the highway applications. A highway alkalmazásokon keresztül. Current application being considered and being designed are arbitrage, A jelenlegi fejlesztésünk az arbitrázs, and modern investment that will select the optimal route for you and your capital that you're investing.
és egy modern befektetés, ami kifejezetten arra figyel, hogy melyik a legjobb útja, ahova a tőkédet rakod. Okay, so this I was talking about, so I'm talking before there is a slide, sorry about it. Elnézést, erről a részről már beszéltem. Okay, so initially highway team will make these applications, Alapvetően a Highway csapata ezeket az applikációkat fogja lefejleszteni, but then it's going to be open interface for anybody on the market de utána to, persze bárki fejleszthet rá a piacról. okay. Why success of highway is success of these applications? Hogy miért sikeres a Highway ebben, és miért sikeresek ezek az applikációk. So every time there is transaction going through the highway, we get a fee. Mert minden alkalommal, amikor a Highway-en keresztül megy egy tranzakció, akkor annak van egy bizonyos díja. Thank you very much. Köszönöm szépen.